Az önkormányzatok azért vannak, hogy egy bizonyos csoport, egy társadalmi csoport, most például egy város lakosságának a képviseletét vigye és az ügyeit rendezze. Ehhez sajnos sok helyen a saját ügyeiket rendezik a képviselők. A Szólj Bele program pontosan arról szól, amit a neve is takar, hogy beleszólhatunk a saját dolgunkba. Volt Ózdon egy konferencia, ahol találkoztam a TASZ-szal, és ott szóba került, hogy van olyan Magyarországon, hogy adatigénylés, közérdekű adatigénylés, és jó dolognak tartottam, hogy a hivataloknál, olyan szerveknél, ami igazából az embereknek közpénzből az embereket érdekelheti dolgok, tudomást szerezhet róla. Bárki meg tudja ezt írni, amire kíváncsi, azt egy mondatban meg lehet fogalmazni végül is, nem bonyolult. Vagy a polgármesternek, vagy a jegyzőnek címezzük a levelet. Én például úgy csináltam, hogy pontokba szedtem a kérdéseimet. Például a Salakosháznál megkérdeztem tőle, hogy miért nem bontsák le, miért csak ebbe az utcába nem bontották le a Salakosházat, még a cigántelepe hagyták ki, és a Magyar Soron miért bontották el, miért csinálták ezt. Akár be is vihetem személyesen. Ha személyesen viszem be, akkor célszerű két példányt vinni, és az egyiket lepecsételtetni, hogy ők átvették, hogy ezzel igazoljuk, a postán akkor célszerű tértivevényt kérni, és akkor alapvetően megvan az átvételről a papír. Akkor egy visszajelzés jön, hogy ők melyik nap kapták meg, és onnantól, amikor ők átvették ezt a beadványomat, onnantól 15 nap van nekik, hogy választ kapjak én erre. És ugyanígy működik, hogyha a hivatalba viszem be és személyesen adom be, akkor is kapok egy átvételi elismervényt, egy dátummal, pecséttel, és akkor onnantól 15 nap. De ez az egész egy 2 perces dolog. Igazából ez azért lesz jó dolog, mert azokat a dolgokat, amit így az ember hallomásból hall, pláne önkormányzati szinten, hogy mit, mennyiért, honnan vásárolnak, mibe került ez nekünk, és eszméletlen összegeket hall az ember. Ezzel az adatigényléssel én konkrétizálni tudom azt, hogy most X összegbe került, nem szóbeszéd, hanem belelátok abba, hogy az önkormányzat hogy is gazdálkodik, mire költi el az én befizetett adómat. Ha jön egy olyan téma, amiben huncutságot látunk, tehát pályázat nem úgy folyt le, akkor összeszedem az adatokat az emberektől, hogy szerintük miben nem úgy járt el az önkormányzat, ahogy kellett volna. Csinálták az utat nálunk, nagyon rossz volt az út, örültünk, hogy aszfaltozni fogják. És akkor láttuk, hogy rakják lefele, ilyen zúzott aszfaltot raktak le, ilyen porszerűség, ilyen kis darabok voltak, és ezt leengerelték. Lerakták, és úgy jöttek, kész volt az út. Jött egy nagy eső, rá egy olyan pár napra, egy hétre, vagy jött egy nagyon eső, lemosta az útról az egészet. És rá egy évre, akkor megint jöttek aszfaltozni, azt hittük megint ezt az úzott követ hozzák, akkor már rendes aszfaltot tettek, de abból is a legvégebbet 3 centeset természetesen, azt rakták le végig, most hogy kijönnének oda, és végig van repedezve, meg gödrös már megint az út, és kétszer vették fel a pénzt. Kétszer nyertek pályázaton az aszfaltos útra. Na én ezt erre kértem, adatigénylést erre is adtam be. Megkérdeztem, hogy mennyi pénzt, hogy, meg hányszor kaptak rá. Mi vagyunk az első olyan település Magyarországon, aki másodszor van csődben. És ugye azért érdekelt, hogy mégis mivel gazdálkodik az önkormányzatunk. Megírtam egy levelet, hogy kértem azt, hogy tájékoztassanak arról, hogy az önkormányzatnak éves szinten milyen bevételi forrásai vannak, milyen állami támogatást kapnak, ez mennyi összeg, és mire használják ezt föl. Kiderült, hogy éves szinten 278 millió forint a költségvetésünk. És nem értettük, hogy jött ki ez a csőd, most szakemberekkel nézessük át, aki jobban ért az ilyen dologhoz. Hát igazság szerint törvény szerint 15 napon belül kéne választ kapnom rá, én erre kaptam, 45 nap után kaptam meg a válaszra, természetesen. Azok a települések, akiknek nincs félnivalója, nagyon hamar megadják a válaszokat, készségesek, segítőkészek. Viszont ahol huncutság van, ott vagy nem veszik figyelembe, vagy elkallódik a papír, tehát magyarázat mindig van, csak egy idő után elfogy. Ha letelik a 15 nap és érdemleges választ nem kapok a beadványomra, akkor plusz 30 napon van arra, hogy akár bírósághoz forduljak a panaszom. Hát először néztek, hiszen nem nagyon
ért ezzel a lehetőséggel senki, hiszen nem nagyon tudnak róla az emberek, hogy ő nekik ehhez joguk van, és beleláthatnak ezekbe a dolgokba, és ezt meg is kaphatják. Akár egyszerre 2-3 vagy több adatigénylést is beadhatsz. Pénzt nem kérnek érte, maximum a nyomtatás, másolás költségeit kérhetik el, ezt természetesen mindig fel is ajánlom, hogy amennyiben szükséges, ezt kifizetem, hogy ne az önkormányzatot terheljék ezek a óriási összegek. Korábban is érdekeltek, próbálkoztunk, de ugye így konkrét választ, vagy pontos összeget vagy kaptunk, vagy nem kaptunk, attól függ, hogy milyen témát érintettünk, de így ezzel az adatigényléssel viszont válaszolniuk kell, és a konkrét dolgokat, a valós adatokat kell, hogy megadják. Az, hogy én kérdezhetem a rendőrségtől, és igazából van ilyen dolog, hogy én kérdezek, és ők válaszolnak, és kötelesek válaszolni, az nagyon jó érzés, hogy én is beleláthatok az ő dolgaikba. Nem nagy dolog, de mégis belelátok azt, hogy mégis mennyit dolgoznak ők is. És ilyen szinten